Fordul elő magyar csapattal, hogy látni. Hát úgy, hogy kis. Dehogy nem kis, csak Egészségetekre! Egészségetekre! Köszönjük szépen a szurkolást! Fiúk, megkínáltak! Fiúk! Ilyet igyatok szőbb helyen! Kezdik! Ott az! Hűtés! Na, igyatok egyet! Na! Az első mérkőzés után is tudtuk, hogy Isten igazából a Tromsø az esélyesebb. Ennek ellenére úgy mentünk ki a pályára, hogy mi szeretnénk tovább jutni, és ez, hát, mint ahogy az eredmények mutatják, vagy az eredmény mutatja, sikerült is. Úgy gondolom, hogy az első félidőben a masszív védekezéssel, másodikban pedig a jobb támadó játékunkkal teljesen megérdemelten nyertünk, amit a hazaiak is elismertek. Hát, mégis úgy gondolom, hogy teljesen megérdemelten jutottunk tovább egy európai szinten középcsapatnak nevezett csapat ellen, ami úgy gondolom, hogy a Paks életében egy nagyon nagy történet. Mennyivel volt másabb a Tromsø, mint a megelőző csapat? Hát Isten igazából nagyon jó futballisták alkotják, viszont abban azért mi bíztunk, én egy kicsit másképp fogom fel, mint sokan fogták föl, hogy az 1-1 az rossz eredmény itthon, hiszen azért egy hazai csapat nem fog beállni 0-0-ra játszani, és ez be is igazolódott, tehát jobbak voltunk ilyen szinten, tehát ki tudtuk azt használni, hogy ők bizonytalanok voltak abban, hogy gólt kell nekik rúgni, tehát a 0-0 nem elég, mert bármikor találhatunk gólt. Emellett azt mondom, hogy nem találtunk gólt, hanem rúgtunk gólokat. Gratulálok a szép sikerhez és további eredményeket. Nagyon szépen köszönjük a csapat nevébe, úgyhogy köszönjük a szurkolást. Tudjátok, mire vagyok büszke, hogy attól lett el jó a csapat, hogy paksi gyerekek játszanak. Hello. Mi a vélemény a csapatról? Véleményem? Igen. Ilyen jó garnitúra már nagyon rég volt. Tehát a Tromsø az egy nagyon erős csapat, nem véletlenül a norvég bajnoki címért van versenyben. Úgy gondolom, hogy ez egy óriási fegyvertény, amit a csapat tett, de teljesen megérdemeltem. Kiskárolyék nagyon jól térképezték fel a Tromsøt, úgyhogy úgy gondolom, hogy egy nagyon jó taktikával játszott a csapat, és megérdemelten nyert. Van idő feltérképezni a következő csapatot, a skótokat? Hát szűken csak, úgyhogy meglátjuk az elkövetkező egy-két napban milyen anyagokat tudunk összegyűjteni róluk, de bizakodó vagyok, mert általában mi stábunk azért jól szokott. Minek köszönhető a siker? Egyértelmű dolog, két dolognak a taktikának és a csapatnak. Tehát mondom, még egyszer a Karcsék nagyon jól feltérképezték az ellenfelünket az első mérkőzés alapján, a másik pedig az, hogy egy nagyon jó játékosokból álló csapatunk van, aki kiváló közösséget alkot. Azt gondolom, hogy óriási dolog az, amit ez a csapat most ismét letett az asztalra. Ez fantasztikus eredmény, különösen annak a tükrében, hogy az egyetlen magyar csapatként jutottunk tovább a következő körbe. Úgyhogy minden elismerés a csapaté, a játékosoké, a stábé, akik ezen dolgoztak, hogy minél jobb eredményt elérhessen az MVM Paks. A
körülmények azok, én azt gondolom, hogy nagyon jók voltak. Furcsa volt azért nekünk az, hogy a nap az nem ment le. Ezzel meg kellett barátkoznunk, de ezzel sem volt probléma. Ami még furcsa volt ugye az, hogy műfüves pályán játszottunk, de azt gondolom, hogy ezt az akadályt is sikerrel vettük, úgyhogy óriási öröm ez mindannyiunk számára. Mi a siker kulcsa? A csapat. Egy egységes csapat, és nem csak játékosokra gondolok, hanem tényleg mindenkire, aki itt dolgozik a klubban. Mindenkinek egy óriási dolog, és büszke vagyok rájuk. Forrajló arénánk egy tomboló reaktor, zúg a vastaps és harcsan az ének. A gólok és a pontok fontosak, mert így lesz a csapat büszkesége Tolna megyének. Még a dicsőség senki